Sziasztok! Megnézzük, hogy mi újság a lelkitársakkal, mit lehet róla tudni, hogyan vannak ők, hogy mint. A lelkitársak az én értelmezésemben lehet férfi-férfi, nő-nő kapcsolata, nincsen, nem párkapcsolat valójában, hanem két olyan lélek kapcsolódása, akik egy lélekcsaládba tartoznak, és ők azért találkoznak ebben az életben, hogy segítsék egymást, és ez a segítés nem feltétlenül azt jelenti, hogy úgy segít nekem, ahogyan azt én kívánnám. Lehet, hogy úgy segít, hogy éppen belém rúg, ilyen idézőjelesen, képletesen, tehát, hogy így azért, mert hogy más szempontból van ez nézve, hogy mi a segítség. Na és akkor megnézzük, akkor mit lehet tudni ezeknek a lelkitársaknak a kapcsolatáról, hogy van az ő kapcsolódásuk, mit tudhatunk meg róluk, hogy vannak ők, mi van velük. Láthatóan nagyon stabil bennük a reménykedés, nagyon kitartóan reménykednek, ugyanakkor félelmek is gyötrik őket, mert az, amiben ők reménykednek, az túlságosan nagy és fájdalmas átalakulást igényelne a részükről, és ezt egyelőre nem tudják kezelni, de nézzük a féltékenységet, hogy mi ez a félelem itt tulajdonképpen. Milyen félelmekkel küzdenek. A kommunikációs akadályok azok biztos, hogy vannak közöttük. Nem biztos, hogy úgy tudják kifejezni a vágyaikat és a reményeiket egymásnak sem, de más a külvilág felé, hogy az pontosan úgy menjen át, ahogyan ők szeretnék. És akkor nézzük itt a szomorúságot, mint fájdalmat. Miért itt ez a fájdalom? Elképzelhető, hogy azért van itt a rossz érzés, mert egyikőjük, vagy mindkettőjük, inkább azt mondom, hogy az egyikőjük számára az értékrend, az nagyon eltér a másiktól, a másik értékrendjétől, illetve a szokásai nagyon mások, mint a másiké, és talán pontosan ez a kommunikációs akadály megakadályozza őket abban, hogy ezt tisztázzák, hogy erről beszéljenek, de akkor itt most, ha hallod, akkor ez nagyon fontos, hogy itt az értékrenddel kell kezdeni, ha egymással beszéltek, vagy tehát a beszélgetésben erre is szót kellene keríteni, hogy kinek mi a fontos, és nem arról, és nem úgy beszélni, hogy nekem ez fontos, akkor nekem ez fontos és kész, és akkor neked is legyen ez fontos, hanem hogy meghallgatni a másikat, hogy neki miért a másik fontos. Például, ha a másik személy állandóan arról ábrándozik, hogy ő megnyeri egyszer a lottó ötöst, és mit fog abból csinálni, akkor azt lehet tőle kérdezni, hogy oké, de addig akkor hogyan töltsük el az időt, mert mind a ketten várjuk, de addig valahogyan el kell tölteni az időt, és mondjuk ne ágyban fekvéssel, hanem valami más tevékenységgel, és akkor ebben lehet megállapodni. Szóval, hogy főleg, hogyha ugye te nem egy ilyen lottó-ötösre váró, tehát szerencse beütésére váró ember vagy, akkor ezt így is lehet, hogy ne csak várja a másik személy a sült galambot, hogy egyszer csak berepül a szájába, hanem hát addig csináljunk valamit. És akkor nézzük itt a halált még, hogy erről mit lehet tudni.
azt mutatják a lapok, hogy azért lesznek furcsa és váratlan lehetőségek, újszerű dolgok, amelyek, amelyek módot adnak arra, hogy ezt a kommunikációbeli akadályokat elhárítsátok, és például, amit az előbb én mondtam javaslatként, az egy ötlet, amin el lehet kezdeni gondolkodni, nem feltétlen pont ugyanígy megvalósítani, de mindenképpen talán egy másik megközelítési módot mondok. Így a videókban egyébként mindig az én ötleteimet próbálom átadni, aztán aki úgy gondolja, hogy megpróbálja, az jól is járhat, jól is jöhet ki, mert én is csak a megélt dolgaimból tudom, tehát a tapasztalataimat tudom átadni, amit valahonnan valakitől lehet, hogy én is hallottam, vagy láttam. Szóval, hogy ez pont ezért készül a videó, és itt is erről beszélnek, hogy olyan rendkívüli, nem várt lehetőségek adódnak, például így a videón keresztül, amelyek segítenek majd megoldani ezt a kapcsolatot, legalábbis ami itt látszott. Na és akkor megnézzük azt, hogy egyébként mit gondolnak ők egymás iránt, egymásról. Kettőt kérnék szépen, először a férfi mit gondol a lélektársáról, és még egyet, és a másik személy mit gondol a férfi lélektársról, tehát a nőivel jelölt személy mit gondol. Hát a férfi lélektárs, itt az a jelöltre kell gondolni, tehát a férfi lélektárs úgy gondolja, hogy a kettejük találkozása az elég nagy port kavar, hogyha ők találkoznak, vagy elég indulatos, vagy elég különleges ilyen szempontból, hogy nem egy szokványos, hogy leülünk, csöndben kávézunk és beszélgetünk, nem, hanem ott valami mindig, ugye látszott ott már az előbb is, hogy félrecsúszhatnak a kommunikációk, és akkor itt akár arról is szó lehet, hogy a férfi már mondjuk általánosít magában, hogyha ők találkoznak egymással, akkor abból valami baj lesz mindig. És például ezt is lehet félretenni, egy ilyen általánosítást, vagy megvizsgálni, hogy mitől szokott félre menni. Na és akkor itt a bosszúságra kérnék szépen. A bosszúságra kérek. Még egyet. Mert a női fél, lehet, hogy úgy gondolja a férfi, hogy a női fél az neki határozott elképzelései vannak, hogy hogyan kell találkozniuk, és ebből lehet, hogy nem szokott engedni, vagy milyen ez a találkozás, és akkor látogatásra is kérek még. És reméli, hogy egyébként, hogy ezek a viták, amelyek így ennek kapcsán közöttük kialakulnak, azok nem lesznek hosszú távúak, nem hoznak hosszú távú sértődést, megbántódást, rossz közérzetet egyikőjüknek sem. Elközben a női fél úgy gondolja, hogy a férfi sokat gondol arra, hogy milyen vágyai vannak, nagyon leköti őt ez a vágyakozás gondolata, és akkor most a gondolatra kérnék szépen. És a vágyra is. Úgy érzékelem, mintha a nő azt gondolná, hogy a férfinál ez kiszorít minden más gondolatot. Ez a vágy, hogy ők találkozzanak, mert annyira fontosnak és értékesnek tartja az ő kapcsolatokat. Ez hangozhat úgy, hogy kicsit öntelten itt a női részről, de inkább ezt úgy mondanám, hogy nem azt jelenti, hogy
csak is kizárólag az ágy jut a férfi eszébe, szóval nem ezt gondolja, hanem az, hogy minden más tennek renden alá, hogy a beszélgetést, a tervezést, a közös dolgokat is háttérbe szorítja, mert hogy az annyira fontos a számára, és a női fél így gondolja, így gondol a férfira, a férfi gondolataira, a férfi érzéseire. De milyennek a valódi érzések? Ezt kérdezzük meg most, hogy mit érez ő valójában. Lássuk, hogy kettőt kérnék. Először a férfi mit érez a nő iránt. Mit érez? És a nő mit érez a férfi iránt? Hát a férfi úgy éli meg, hogy a női fél mellett otthon van, hazaért, és reméli, hogy ez hosszú távon is működni fog. Most a házra kérnék szépen még. És a reményre is kérek. Tulajdonképpen azt láthatjuk itt, amit rákérdeztem erre, hogy hogy hosszú távon is meg lesz közöttük ez a békesség, nyugalom, hazaértem érzés, de ehhez legalábbis a kommunikációjukat nagyon meg kell változtatni, ami nem könnyű. Olyan, mintha az érzéseik is ennek hatására kicsit szúrósabbak is lesznek, tehát nem csak a kellemes érzések, de hogy a szavakkal ugye bántani is lehet, és hogy ez akár ilyen érzelmi sérüléseket is okozhat, viszont benne van ez a remény is, hogy annak ellenére, hogy tart attól, hogy itt a női fél hát ki akar majd ebből a kapcsolatból hátrálni, mert hogy olyan érzelmi sérüléseket él meg, ez majd elmúlik, és tulajdonképpen nem ez fog megtörténni, hanem a vágyai bizonyulnak majd erősebbnek, és ez a benne lévő félelem az pedig a háttérbe szorul, és ezt érzi így a másik iránt. Szóval, hogy így reméli, hogy soká tart. Mármint ez az otthonosság, ez a kellemes együttlét érzése, és közben pedig a nő meg azt éli meg, hogy a férfi iránt, hogy ez olyan üres lenne ez az érzés, hogyha nem lenne mögötte valamiféle hit. De és akkor nézzük, hogy milyen hit van itt mögötte. Először az állandóságra kérnék szépen. És a kevés pénzre is kérek. Mert hogy itt a hit az tulajdonképpen az, hogy ez egy nagyon értékes kapcsolat, és hogy képes megújulni ez a kapcsolat, és képes olyan új szokásokat és olyan új kapcsolódási mintát létrehozni, amitől tényleg gazdagabbá válik ez a kettejük kapcsolata, és a férfi iránti érzései is. Ugyanakkor, ami a problémát jelentheti, az itt is kijön, hogy
a férfi túl sokat gondolkodik, túl sokat vonul vissza magába, és agyal olyan dolgokon, mint hogy milyennek kell lenni a párkapcsolatnak, illetve azokra a tapasztalatai, a múltbeli tapasztalataira, amelyik nem voltak pozitívak egy párkapcsolattal összefüggésben. Tehát, hogy az érzéseiben negatívként jelenik meg a női félnek, hogy a férfi talán túl sok a rosszat képzel bele ebbe a kettejük kapcsolatába, és hogy ez nem jó irányba viheti el őket. Ezt a rossz tapasztalatai hatására. Na, megnézzük akkor, hogy milyen irányba haladnak ők, tehát a kapcsolat hogyan fog alakulni a következő 1-2 hétben. Ezt kérdezzük. Sikerül-e a férfinek rossz irányba elvinni, vagy még jobb irányba mennek ők, lássuk, hogyan alakul ez a lelkitársi kapcsolat a következő 1-2 hétben. Erre vagyok kíváncsi, ezt szeretném megkérdezni. Hát ez alapján nem mondanám, hogy ha, de jó, jaj, de jó, szóval nem újonganék, de és mégis. Mert hogy középen ott van a gyermeklapja, ami azt jelenti, hogy annak ellenére, hogy lesznek itt akár fájdalmas viták, lesznek itt olyan szituációk, ami mindkét felet elgondolkodtathatja az, hogy ez most normális, vagy már beteges, mégis ott van a középső lapként az a lehetőség, hogy mindezek dacára meg tud újulni ez a kapcsolat, és akkor most a gyermekre kérek, hogy hogyan tud megújulni ez a kapcsolat. Hát úgy, hogy háttérbe szorulnak azok a tévhitek, mondjuk így, hitrendszerek, amelyek a félelmet keltik mindkettejükben, és amelyek tulajdonképpen újra és újra az ő félelmeikre emlékeztetik őket. Tehát, hogy például amikor megismerkedünk valakivel, akkor ne először az jusson eszünkbe, hogy jaj, mi lesz, ha ezzel is úgy járok, mint a legutolsóval, vagy mint a másikkal, vagy mint amit a barátnőm mesélt, vagy a barátom mesélt. Szóval, hogy ne ilyen rossz, negatív gondolatok kúszanak be először az agyunkba, és akkor nézzük a bosszúságot. Mint ahogy mondtam az elején, felvetődik a gondolata annak is, hogy hogy érdemes-e így folytatni, vagy ez túl beteges-e ez a egymás iránti kapcsolódás, vagy sem, és hogy felvetődik annak a gondolata is, hogy ezt hátra kellene hagyni, mert ez csak nehézségekkel jár. Viszont az is látszik, hogy itt 180 fokos fordulatot vehetnek dolgok, tehát egyeseknek az életében, a gondolkodásában ilyen hatalmas változás történhet. Ez jelentheti az újjászületést, különösen most, amikor ezt ugye a videót készítem, akkor most vált megint irányt a Plutó, a nagy átalakulások bolygója, aki újjászületést is jelez, úgyhogy abszolút benne van ebben a kapcsolatban az, hogy ilyen nagyon nagy változás történik. Ugye mutatták már többször is a lapok azt, hogy itt a kommunikáció szokott félrecsúszni, és csak egy kicsit kell a kommunikációra figyelni, azon módosítani, és már mindjárt meg tud változni jelentősen maga a kapcsolat. És akkor a betegségre kérek még.
Itt pedig azt mutatja, hogy ha pozitívan állunk hozzá, minden, minden reményünket arra helyezzük, hogy jól alakulnak a dolgok, és nem törődünk itt, mint ahogy itt mutatták, és mondtam, hogy annak ellenére, hogy ott vannak a félelmek, ott van a lehetőség, és ott vannak azok a gondolatok, hogy hagyjunk hátra itt, hogy hagyjuk hátra ezeket a félelmeket, meg régi mintázatokat, berögződéseinket, ha nem erre, tehát magára a régi mintákra fókuszálunk, hanem arra, hogy ezt meg tudom én jobban is, csak meg kell néznem, hogy mi az, amin változtatnom kell, akkor onnantól kezdve ez a betegség és ez a negatív megélés, ez hátra marad, és innen jó lesz tulajdonképpen. Hát köszönöm szépen, hogy itt vagytok, és megnéztétek, és köszönöm, hogyha megírjátok, hogy volt-e benne valami, ami tetszett, vagy ami nem. Ha egyéni konzultációt szeretnétek, akkor a leírásban ott az elérhetőségem, keressetek bátran, tudunk kommunikálni, és akkor megmutatom, hogy ez a tarónak, vagy a Lenormandnak, tudjátok, ez a nagyon szép, amelyikben 2 férfi és 2 nő van, ennek a tanfolyami anyagát is ott találjátok a leírásban, nem egy olyan elképesztő áron tudjátok megvenni, viszont szépen kényelmesen a saját tempótokban tudtok vele haradni, és még egy 50%-os kedvezmény jogosító kupont is találtok benne, úgyhogy még az is, azt nem is meséltem még, de például aki ezt megveszi, akkor egy féláras kedvezményt is talál ebben a tanfolyami csomagban, és azt is fel tudjátok használni, akár egyéni konzultációra is. Úgyhogy keressétek. Köszönöm a lájkokat, a hype-okat és a feliratkozásokat is, és amíg nem találkozunk, addig mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!